Üdvillő módon mindenkinek! Elérkeztünk a Datubos 4862S modellünk következő videójához. Konkrétan, ugye előző videóban láthattuk, hogy egész jól kezeli a hálózatot, viszont figyelembe kell venni, hogy továbbra is egy valós hibrid inverterről beszélünk, rossz beállítás esetén be is táplálhat. Ha nem kéred, akkor nem fog betáplálni, nagyobb fogyasztó megállása esetén egy pici rugás viszont volt. Jelen pillanatban SUB módban vagyunk, ami azt jelenti, hogy használjuk a hálózatot és a napelemet is. Tehát nézzük meg, hogy mi történik akkor, ha én elindítok egy darab fogyasztót. Hálózatra támaszkodik, és szépen ledolgozza, azaz alig veszünk a hálózatból. Elindítok még egy fogyasztót, megint a hálózatra támaszkodott, és ledolgozta. 75 watt körüli hatásos teljesítmény jön a hálózat irányából, és közben a kimenetünk 1,1 kW körül alakul, tehát ez egy nagyon-nagyon jó dolog, úgymond spórolás tekintetében. Ha én megállítok egy fogyasztót, nézzük szépen a kis mérőkéinket, nincs rugás, megállítom a másikat is, akkor sincs rugás. Tehát ebből a szempontból nagyon-nagyon jól dolgozik az inverter, hogy kisebb fogyasztó megállása esetén nem rúg, nagyobb fogyasztó megállása esetén egy nagyon-nagyon rövid idejű negatív energiairány azért előfordul, de van nekünk egy áramváltónk konkrétan, ami ugye ide be van szépen fűzve. Na nézzük meg akkor, hogy ez hogyan is működik, és mit is fogunk ezzel elérni. SUB mód helyett azt választom, hogy PEC. Tehát most ugyanúgy kiegészítő módban vagyunk, mint az előbb, ahogy voltunk, azzal a kivétellel, hogy az inverter előtt is tudok fogyasztani, de az áramváltó után konkrétan. Ez nagyon-nagyon fontos. Mit jelent ez a gyakorlatban? Hát konkrétan azt, hogy nézd meg, csatlakoztatom itt a boileremet, elindítom, és amint az látható, több mint 2 kW jön a hálózat irányából, de szépen csökken. Ez azt jelenti, hogy mivel az áramváltón keresztül folyik áram az inverter irányába, az inverter tudja, hogy ott van egy fogyasztó, és ő visszadolgozik eddig a konnektorig, mert ide csiptettem fel a dolgot, és szépen lassan ledolgozza. Egyre kevesebbet veszünk a hálózatból, konkrétan 1 kW jön mindösszesen a hálózatból, alapvetően 1,3 kW-tal dolgozik az inverter per pillanat, napelem oldalról jön be 1,6. Egy része ugye elmegy a naputöltésre, egy másik része pedig nem megyen túl az inverteren, visszajön ebbe a konnektorba. Na most ugye azért dolgozik ilyen keveset egyébként az inverter, mert az előző videóban én elállítottam a dolgokat. Konkrétan az 58-as menüpontot fél kilowattra állítottam. Ezt most levesszük akkor kisebb értékre, mondjuk ilyen 150 wattra. 100 wattonként lehet állítani, elmentem, és nézzük meg, hogy most mi történik. Egy picivel többet dolgozik az inverterünk, de a hálózatból mindig jön a villany, és nem megyen be a hálózatba, tehát nem táplál be, P pozitívban marad az óránk mindvégig. 150 wattos beállításnál egy ilyen körülbelül 300 watt forma, ami jön a hálózatból. Szóval az áramváltó segítségével ugye meg tudjuk azt oldani, hogy a boilerünk is úgymond az inverter által megtermelt energiával működjön, és ezt meg is teszi minden probléma nélkül, és ebben még az a nagyon jó egyébként, hogy ugye most süt a nap. Most a napelemből küldünk a boilerbe villanyt, úgy, hogy a áramváltó után van bekötve. Ha én lekapcsolom a napelem oldalunkat, akkor is működik a dolog tovább. Tehát ezt a dolgot este is meg lehet csinálni, ugyanis akkuból is tud visszadolgozni az inverter maga elé. Hát ezek a valós hibrid rendszereknek a működési elvét próbálja utánozni az inverter,
ami nagyon szép és nagyon jó. Egy probléma van mindösszesen, mégpedig ha megáll ez a nagyobb fogyasztó, mert egy boiler ugye nagyobb fogyasztó, akkor egy aprócska rugás fog kerekedni, de nézzük is ezt meg, hogy én most lejjebb kapcsolom a radiátoromat egy fokozattal, csak nem teljesen ki, és már meg is történt a visszarugás. Tehát ebben az esetben én azt mondom, hogy ezt az áramváltós módszert csak abban az esetben használjuk, hogyha rendelkezünk betáplálási engedéllyel. Feltehetjük a költői kérdést, hogy miért jó nekünk az, hogyha az inverter előtt fogyasztunk, és nem utána. Konkrétan a lényeg az az, hogy az inverter vissza tud dolgozni akuból is, meg napelemből is ide a áramváltóig, és hogyha tételezzük fel, van nekünk egy 32 amperes főbiztosítékunk, amiről akár egy 7,2 kW-os autótöltést is el tudunk indítani, minden további nélkül meg tudjuk tenni, hogy a hálózatra fog támaszkodni az autótöltő, és az inverter csak vissza fog dolgozni, amennyivel bír. Hát mennyire süt a nap, mennyire van tele az akku, stb., de nem kerül túlterhelésbe. Ameddig ugye a 6200 wattos inverterünkre, a kimenetre nem köthetnénk ezt a nagyon nagy fogyasztót, de a hálózat elbírja, és hogyha még ő is segít neki, akkor már működőképes lesz. Itt azonban nyomatékosítom, hogy csak abban az esetben használjuk ezt a módot, hogyha rendelkezünk betáplálási engedéllyel. Én azt mondom legalábbis, hogy Magyarországon ezt illik betartani, de mindenki úgy tesz, ahogy akar, mint azt már mondottam többször is. Mint azt már többször mondtam, egy valós hibrid inverterről beszélünk, próbáljuk ki akkor a betápláló üzemmódot is. Tehát ahhoz legelőször is bemegyünk a menübe, hosszú entert nyomunk. Az 56-os menüpontban meg tudjuk adni, hogy hány kilowatttal tápláljon be. Ezt 200 wattonként lehet állítani. Most azt fogom neki mondani, hogy tápláljon be 2,2 kilowattal. Tehát ennyit engedélyezek neki. Kilépek, és nézzük meg, hogy alapvetően, most ugye a kiszolgáló inverterem itt van, itt jön ki egyébként a csomópontunk, innen megyünk be a villanyórába. El fogom indítani a radiátoromat, ami egyébként elfogyaszt 2,2 kilowattot, és 2,2-vel fogunk betáplálni is. Nézzük meg, hogy most én engedélyezem a betáplálást, mert még nem engedélyeztük, csak beállítottuk, hogy mennyivel tápláljon be. És azt mondom neki, hogy SUF, Solar Utility Feed. Elmentem, ezáltal itt az innen vételezett le fog szépen csökkenni. Tehát pont annyi a fogyasztásunk, amennyivel betáplálok, tehát most nem terheljük ezt a szigetüzemet. És esetünkben ott látható, hogy P-ra váltott az óra, mert most betáplálás zajlik, és 2,1 kW, ami bemegyen a mérőm szerint, ez a hatásos teljesítmény. És itt van a színuszjelünk egyébként. Hát betápláló üzemmódban azért eléggé meg van gyűrve. De működik a betáplálás. Nézzük meg, hogyha letiltom a betáplálást, azaz átállítom egy másik üzemmódba, mondjuk azt mondom neki, hogy ne SUF-be menjünk, hanem menjünk mondjuk SBU-ba, kilépek, abban az esetben itt azonnal visszatérünk, tehát már megint kell innen is villany, és ugye P pozitívra váltott az óránk. Tehát működik a betápláló üzemmód, ha megkéred, akkor be is táplál, és méghozzá annyival, amennyivel kérted, tehát egész jól tartja ezeket a beállításokat. Engedély nélkül viszont ilyet soha ne csinálj, még véletlenül se. Jelen pillanatban lekapcsolt hálózat és lekapcsolt napelem mellett vagyunk, azaz tiszta szigetüzemben vagyunk. A színuszunk az nagyon-nagyon szép egyébként. Nézzünk egy kompresszor indítást, hogy próbálja meg összegyűrni a színuszjelet az indulás pillanatában. Ez
szépen meg akarja gyűrni, de az inverterünk erősebb. Nézzük még egyszer. Én azt mondom, hogy ez egy nagyon-nagyon jó értéknek számít. Most akkor tegyünk rá kis terhelést, mondjuk ilyen körülbelül 3 kW-ot teszek most így rá egy hirtelen. Minden további nélkül jók vagyunk. Küldök rá még egy kicsit. A színuszjel még mindig egybe van. Teszek rá egy fogyasztót. Még mindig egybe van a színuszjelünk egyébként, pedig most már eléggé nagy kilowattal fogyasztunk, konkrétan 5,6 kilowattal egészen pontosan. És egyébként semmi csúnyaság nem jelentkezik rajta. Hát a tetején látszik azért, hogy van terhelés, de én szerintem ez minden csak nem egy rossz érték. Dobok még egy kicsit rá. Na most kezd látszani egyébként a görbén, hogy egy kicsit betört a teteje, de konkrétan 6,2 kW felett járunk, majdnem 6,3 kW-ot elértük, és még csak most kezd egyébként a színuszgörbe legteteje egy kicsit olyan csúnyább lenni. Nézzük, hogy ha adok neki napelem segítséget, kisimul-e. Hát ezen a napelem nem segít, én úgy látom, mert ez ugyanolyan maradt. Akkor fog csak kisimulni, hogyha lejjebb veszek a fogyasztóból. Na most jött helyre egyébként. Egyébként a napelemünk nagyon szépen száll be egyébként a munkába. Nagyon szépen tolja. Na de ugye 5,7 kW, 5,8 kW környékén fogyasztunk, és kapunk 7 kW-ot napelem oldalról. Közben töltünk akut is. Csak nem csak a fogyasztást látjuk el, hanem az akutöltést is csináljuk. Jó cucc! Én nekem nagyon tetszik egyébként. Megállítom ezeket a fogyasztókat, mert nagyon-nagyon fújják a meleget. Tehát szép színusz csinál a készülék. Hiába mindent megteszünk azért, hogy összegyűrjük, nem hagyja magát a készülék. Összességében tehát a Datubos 4862S modellje teljesíti azokat a dolgokat, amiket ígért. Magyarországon én azt mondom, hogy engedély nélkül ne kössük hálózatra. Hogyha rendelkezel valamilyen betáplálós rendszerrel már, akkor ha mellé fogod kötni, senki nem fogja észrevenni. Én viszont azt mondom, hogy engedély nélkül ne kösd hálózatra. Továbbra is ezt mondom. Természetesen mindenki azt csinál, amit akar. Lehet, hogy más országokban teljesen más szabályok vannak, és azok szerint be lehet kötni hálózatra minden probléma nélkül. Láthattuk egyébként, hogy folyamatos betáplálás nincs, kisebb rugások viszont vannak, és ezt nem lehet letagadni, mert jelen van. A leírásban lesz egyébként egy link, ahol megvásárolható a készülék, egy kuponkód is hozzá, ahol még plusz kedvezményt is kaphatunk, és a legfontosabb talán az, hogy külön szobába kell tenni, ugyanis folyamatosan megy a ventilátor. Ez a legfontosabb egyébként, soha nem tart szünetet a ventilátor. Viszont cserébe hideg marad a készülék. A 80%-os szabályt sem árt egyébként betartani, tehát azért, mert 6.2-es az inverter, nem kell 6200 watton járatni állandóan, meg felette, hanem inkább alatta, hogyha hosszú ideig szeretnénk használni, de hát ez minden modellre érvényes, nem csak erre. Még a márkásabb, drágább kivitelekre is. Azt hitted, hogy nem fogunk belenézni? Hát azt akkor rosszul hitted, ugyanis a batonyai rendezvényünkön már volt szétszedve a készülék. Nézzük akkor, mit is látunk itt a képen. 2 csavart kellett mindösszesen eltávolítani. Nézd, milyen szerelőbarát holmi. Ekkora hosszú szalagkábel vezet ide a kijelzőhöz és a gombsorhoz. Szépen félre lehet tenni, akár be is lehetne kapcsolni menet közben. Van szépen egy akkucsatlakozónk, van ott néhány kondenzátor, egy biztosíték, itt van a Ferit magos trafónk, itt látható a H-híd, mivel el vannak ugye szépen egymástól választva. Itt látható a MPPT,
hát nem valami nagy hűtőborda van. Mondjuk az is igaz, hogy ez csak egy stringes. Itt pedig lenne megint csak a H-híd. Ott látható a buszkondi, tehát ugye oda kerül be a 325 volt, amit vagy 48 voltból készítünk, névleges 48 voltból, vagy a napelem oldal, ugye itt látható, a PV plusz PV mínusz, ezen a vezetéken megy szépen be, oda megy be, és a DC-DC konverter segítségével megcsináljuk ugye az optimális feszültséget, amiből meg tudjuk csinálni a váltakozó feszültséget, 220-230-at ki mire állítja be egyébként. Szépen egybe van maga a készülék, tehát egyáltalán nem tűnik egy ilyen trehány kivitelezésnek. Úgy annyira nagyon nem bírok belekötni, hogy azt mondjam, hogy hú, de nagyon csúnya, hogy ezt miért így kellett megoldani, vagy valami. Bár ha nagyon bele akarok kötni, hát ez a sorkapocs, ez azért, hát na, lehetne valami csavaros megoldás, csak ugye akkor a készülékház sokkal nagyobb kellett volna legyen, hogy férjünk bele, ugye. Na hát, talán ez a legnagyobb negatívum. Meg az, hogy örökké működik a ventilátor, bár az csak azért negatívum, mert zavaró hatású tud lenni. Egyébként hadd menjen, hát ráér. Ha abból indulok ki, hogy ott vannak a többi inverterek, azok is örökké működnek, és több éve működnek, még csak márkanév sincs rajta. Csak egy típus. Na hát ennyi ez a dolog. Egy kis hűtőcsatorna van, és szépen teszi a dolgát. Itt van a kis kommunikációs portunk, és ugye a áramváltónak a helye. Ami működik is, amint láttuk, tényleg úgy működik, ahogy ezt megírták. Össze is szereltem a készüléket, azt mondom, hogy erre a videóra ennyit, nézz vissza máskor is, jövök még érdekességekkel. A következő videóig is, na csá!